Minek veszem fel? Meglegyen. Utcai hajvágást láthatunk. Ráztok? Ducsainak nincs pénze fodrászra. Hirtelen nyiratja a haját itt az utcán. Nagyon kis, igen. Épp jött egy pali, láttam ott van nála, hajnyira, elmondom bácsi, nyírjál már meg, ő lenne az úriember. Azt mondja, jó van, úgyis fel van töltve az aksi. Szorod fodrász? Rá. Cső. Nem mondom, mert fel van töltve az aksi, akkor nyírjál le. És ennyi van. Macsik. Jó lesz? Macsik, már tüskés. Már alakul. Komoly van-e? Jó van, de Alakul. folytos, mert ne hagyd abba. Viszi a gép? Vinnie kell, mare. Remélem. Igaz, hogy csak most találkoztam az emberrel, érted? Hajak van mindenhol. Nem, hogy átállítódik van. Természetbe. Ennyire szereted a természetet, mi hogy megosztod vele a hajadat is. Így van. Én imádom a természetet. Természetesen. Kis tüskés. Természetesen szeretem a természetet, mare. Nem vagy néztek, mare? Dude! Hallod, hogy merül az a gép? Felrakjuk Facebookra. Igaz-e? Kicsit van. Hallom a hangjám. Hallom a hangjám, more. De rázd már ki belőle a hajat, Susán. Várjál. Rázd már ki a hajat belőle, more. Le kell szedni a tetejét, more. Azt úgy. Összedem. De more, üssél már rá egy keményet, more, igaz a pali, simogatod. Na jó van, szavasz, fiam! Ha gyerünk Susán a faszomba. Úgy se nevet. Jó komoly van-e? Mondom, már van annyi hajam, hogy le lehet nyírni.